Az üzletfejlesztési szolgáltatásokról kicsit szélesebb aspektusban fogunk beszélni. So now we are going to talk about our services regarding enterprise promotion. Tekintettel arra, hogy alapvetően a mikrofinanszírozás és az ahhoz kapcsolódó üzletfejlesztési szolgáltatások, illetve annak a bevezetési lehetősége áll most ennek a kétnapos rendezvénynek a fókuszában. Due to the fact that our focus now is microcredit and services connected to microcrediting. Nos, a jelenlegi tevékenységünknek az alapja az a mikrofinanszírozás, ez biztosítja a fenntarthatóságunkat alapvetően. So our main activity is microcrediting. This provides our sustainability. Ennek a gyakorlatáról túl sokat most nem szeretnék beszélni, hiszen a tegnapi egész nap szinte erről szólt, az általunk fejlesztett, illetve a Credinfoval közösen fejlesztett informatikai támogatórendszerről, illetve arról a gyakorlatról, ami erre épül. Yesterday we have talked about our IT system in connection with Credinfo, so I'm not going to talk about this. Illetve az általa nyújtott elektronikus szolgáltatások, amit az online hiteligénylés és ahhoz kapcsolódó segítségnyújtás jelent. Because we provide online loan application and electronic services as well. A mikrofinanszírozás mellett kiegészítő további szolgáltatásaink vannak. We have other activities, other services. Egyrészt akkreditált felnőttképző intézmény vagyunk Magyarországon. We are an accredited adult training institution in Hungary. Ennek keretében vállalkozói induló, vállalkozási indító akkreditált tanfolyamunk előkészítése van folyamatban. So now we are developing our training program for entrepreneurship. Ez volt korábban is, de magát a tananyagot elavultnak éreztük, nem hosszabbítottuk meg az akkreditációját, és most egy ilyen blended, egy ilyen e-learninggel kombinált képzési programot akkreditálunk. We used to have the same training program before, but we considered the methodology too old, so we stopped this training session and we are developing a new one, providing e-learning tools as well. Emellett egy ilyen szakmai nyelvi képzési csomagunk van a kínálatunkban, ami szintén akkreditált. We also provide professional language courses. Műszakiak számára AutoCAD tanfolyam. AutoCAD training as well. Illetve amiről pár szóval többet fogok mondani, az iskola rendszerű képzésben szaktanár továbbképzésre van akkreditált programunk, illetve erre kifejlesztett rendszerünk. And we have a program for schools in entrepreneurial knowledge. Az egyéb üzletfejlesztési szolgáltatásoknál kulcsfontosságú, amire többször vissza fogunk térni, a fenntarthatóság. Mit tudunk finanszírozni, és mi áll a lehetőségeink között? In enterprise promotion, one of the key issue is sustainability. Who is paying for what? And we are going to come back for this subject. Ja, ez az állandó visszatérő téma, hogy amit a Hollandiában az amsterdami konferencián volt, hogy kifizeti a révészt. So actually there is a constant debate on that, as we have heard during the conference in Amsterdam, who is paying. Abban mindenki egyetért, hogy ezekre a szolgáltatásokra szükség van, de senki nem hajlandó finanszírozni. Everyone agree that we need these kind of services, but no one is willing to pay. Nos, hogyha az ügyfél nem tudja megfinanszírozni, az állam pedig nem akarja, akkor nekünk kell megfinanszírozni. So in the case if the client cannot afford to finance these services and the state, the government is not willing to finance, then we have to do it. De mindezt úgy kell megtenni, hogy ez ne veszélyeztesse azt a fő tevékenységet, ami a bevételt, a fenntarthatóságot biztosítja. But we need to do this in a way that it would not danger our main activity, the microcrediting. Nyilván ez egy kompromisszumos megoldás, de valamit ugye kell találni, és mindenképpen szeretnénk, hogyha ennek hatása is lenne, ezeknek a hatásuk is lenne ezeknek az üzletfejlesztési szolgáltatásoknak. So obviously we need to find a compromise, but we really would like to have an effect on these services. Éppen ezért mi két stratégiai szempontból úgy gondoltuk, hogy olyan jellegű támogatást nyújtunk, ami magát az alaptevékenységet, azaz a mikrohitelezést erősíti.
So we thought that we would provide services that enforce our main activity, microcrediting. Ennek az egyik része az, amit az előző adásban is szó volt, a hitel előtti szolgáltatás, ami gazdasági, jogi tanácsadásban nyilvánul meg. One part of it is the pre-loan services. Gazdasági tanácsadás. Economic consultancy. Jogi tanácsadás. And legal consultancy as well. Pályázati készítési tanácsadás. And consultancy on how to make the application. Ez gyakorlatilag a fő tevékenységből fenntartott ügyfélszolgálati irodánk valósítja meg, és ez egy személyes tanácsadói jelenlétet biztosít. It is done by our front office, and we provide face-to-face coaching services. Rendelkezésre áll a tegnap bemutatott online tanácsadás, ami a Credinfo rendszerben van beépítve. Ez alapvetően a pályázatkészítéshez, illetve üzleti tervkészítéshez kapcsolódik. A technikáját tegnap bemutattuk, ez telefonos és egy interaktív felület, internetes felület kialakításával valósul meg. We also provide online services that we have shown yesterday. A további szolgáltatásainkat viszont költséghatékonysági szempontból úgy stratégiai szempontokat is figyelembe véve úgy alakítottuk ki, hogy személyes szakértő jelenlétet ne igényeljenek, ezért internetes jellegű szolgáltatásokat fejlesztettünk közösen a Credinfo-val. And in order to reduce our costs, we developed automatic online services along with Credinfo. A tegnap bemutatott rendszer ugye tartalmaz egy online gazdálkodás értékelést. The system which presented yesterday contains an online economic analysis. Gyakorlatilag az ügyfelek a gazdálkodási adataikat 1-2 perc alatt be tudják gépelni a rendszerbe, és ez a rendszer egy online, azonnali, szöveges értékelést ad az ő gazdálkodásukról, azzal, hogy fölhívja a figyelmet a kritikus területekre. So the clients are able to enter their economic data very quickly, and then the system provides automatic analysis regarding their weaknesses and strong parts. Emellett egy hitelképességvizsgálat, online és azonnali hitelképességvizsgálati teszt is benn van, ahol az ügyfél, ha a saját adatait föltölti, akkor a rendszer kiadja, hogy nagy valószínűséggel hitelképes lehet egy mikrofinanszírozó szervezetnél, vagy nem. And also it analyzes the creditability of the client. So it provides Emellett a partner kapcsolat keresésben, illetve a rendszeren való a saját tevékenységének az online bemutatásában segít ez a szolgáltatás. And it gives the possibility to present online the institution, the enterprise, and also it has a company browser which helps to find partners, optional partners. Az ő interneten történő láthatóságát, termékértékesítését segíti. So it helps the visibility on internet of the enterprises. Nos, ahogy mondtam, egy kicsit többet beszélnék erről az oktatási rendszerünkről. Ez szintén egy online képző rendszer, amit kialakítottunk. So now I'm going to talk about our trainings on entrepreneurship. It's an internet-based online system. Ezzel már az iskolarendszerű képzésben is jelen vagyunk. And we have entered to the the institutional trainings as well. Az oktatás lényege, hogy a kifejlesztett rendszer alkalmas ilyen segédeszközként mindenféle pénzügyi és számviteli tantárgyban ilyen kiegészítő szakmai gyakorlati képzésnek a támogatására. And the main advantage of this system that is suitable for providing entrepreneurial knowledge for schools. A lényeg az, hogy gyakorlatilag szinte tükörképe a tegnap bemutatott Credinfo rendszernek ez a vállalkozástan Business Learning portál. Actually, it's a website called Business Learning in Hungary. You can see the Hungarian version of it, and it's pretty much the same system that we introduced yesterday.
És a működése a következő, folyamatosan feladatokkal töltjük fel ezt a rendszert. So we provide exercises constantly. Ami körülbelül úgy néz ki, hogy ön egy vállalkozásnak a vezetője, ami ilyen és ilyen ágazatban tevékenykedik. So for example, if you participate in it, you can be a director of an enterprise. Your main activities are the following. Valamiféle fejlesztést tervez, megadjuk, hogy milyen fejlesztést tervez. You need to plan a development. We give you what kind of development you are planning. De forrásai nem elégségesek. Válasszon ki egy olyan hitelkonstrukciót, amiből ezt a fejlesztést meg tudja valósítani. But your sources are not enough for doing this development. So now you have to choose a loan product which is the most suitable for your needs. És a diák az akkor éppen aktuális, valóban megpályázható, országosan elérhető mikrohitelkonstrukciók közül, amit tegnap bemutattunk itt a mikrohitel webshopba, kiválasztja azt a hitelkonstrukciót, ami megfelelőnek lát. So basically the student can choose from real loan products that we have presented yesterday. És elkészíti a hiteligénylést. And he or she can do his loan application. Ennek a lényege, hogy a diák azokat a konstrukciókat látja, ami akkor az életben valóban megpályázható és létezik. So the student can see real loan products that exist currently. És pontosan ugyanazt a hiteligénylést kell elkészíteni, mint hogyha valóban megpályázná. And he needs to do the exact same loan application that he would do in reality. A tegnap bemutatott hiteligénylés benyújtása után annyi a különbség, hogy ez a hiteligénylés nem a mikrofinanszírozó szervezethez fog beérkezni, hanem ahhoz az iskolához, tanárhoz, aki a feladatot kiosztotta. So he does pretty much the same that we did yesterday, we showed yesterday, with the only exception that the application does not arrive to the MFI, but to the teacher. És gyakorlatilag erre, hogy a tanárokat kiképezzük ennek a rendszernek a használatára, erre is van egy akreditált képzésünk, tehát szaktanárokat, oktatókat képezünk ki ennek a használatára. And we also have a training session to provide training for teachers to teach this specific tool. Nos, szeretik ezt a programot a diákok és tanárok is, ugyanis az oktatásban egy alapprobléma az, hogy szeretnének életszerű ismereteket nyújtani a diákoknak, ez abszolút életszerű ez a képzés. Students and teachers really like this program because it provides practical training, realistic training. Nagyon röviden a további tevékenységünkről. Továbbra is szervezünk vállalkozói fórumokat, értekezleteket, akár diákoknak, vállalkozóknak, ebből néhány képet láthatunk. So very briefly about our other activities, we provide professional conferences and events. You can see a couple of pictures representing that. Az eredményeinkről tegnap már volt néhány szó. Milánóban 2009-ben a Giordano Della Mora Alapítvány által kiírt pályázaton a Tudományos Bizottság az 5 legjobb közé választott minket. Itt az oklevél átvételét látjuk a videón. We have talked about our awards yesterday. So in 2009 we were shortlisted among the 5 best practices by the Giordano Della Mora Foundation for the Microfinance Best Practices Award. Az illető úr, aki átadta az oklevelet, az IMN akkori elnöke volt, Klaas Molenaar. And the one who was giving the certificate was the former president of EMN, Klaas Molenaar. A tegnap bemutatott rendszerrel szintén volt már szó, csak említem, szintén nyertünk egy kategória, győztesek lettünk Londonban ezen a pályázaton. And we were category winners in London in these investment and innovation awards with the system we presented yesterday. Részt veszünk az IMN több munkacsoportjában, a jogiban, illetve az IT munkacsoportban. We are participating in several EMN working group, like the IT and Innovation Working Group and the Legal Working Group as well. Néhány képet az ottani meetingekről látunk. You can see the pictures of the meetings.
Részt vettünk a JASMINE programban méghozzá kétféleképpen. Egyrészt ugye 2010-ben indult ez a program, akkor 15 európai szervezetet választottak ki. So we participated in the JASMINE program in two ways. So it started in 2010 and 15 organizations was chosen to participate in this program. Akit két céget bíztak meg, akik átvilágították ezeket a szervezeteket. And there were two companies doing the screenings for these organizations. Az egyik az itt megjelent úrnak a szervezete, jól emlékszem, ugye? So the first one was Microfinance, nem ők vizsgálták? Maybe. Yes? Yes? És a Planet Rating. And Planet Rating. Minket nem ők világítottak át, hanem a másik cég, a francia, párizsi székhelyű Planet Rating. We were screened by Planet Rating. Most az átvilágítás során ezt a rendszert, amit bemutattunk, olyan jónak ítélték, hogy úgy ítélték meg, hogy a JASMINE program keretében nekünk ezt oktatni is kellene. During the screening, they found our practice so well that they told us that we should have trainings, professional trainings on that program. In the framework of the JASMINE a program keretében egyrészt átvilágítottak minket, másrészt két szervezetnél tartottunk egy ilyen továbbképzést, egy magyar szervezetnél, aki szintén részt vett, illetve barcelonai szervezetnél, ahol a képek készültek, szintén tartottunk egy ilyen informatikai továbbképzést. So not only we have been screened, but we were organizing professional trainings in Nyíregyháza in Hungary and in Barcelona as well. Ahogy említettük, a Code of Conduct-nak az első pilot szakaszában 17 szervezetet választottak ki az Unióból. As we have already mentioned, 17 organizations were chosen to participate in the pilot program of the European Code of Good Conduct. Magyarországról mi vagyunk ezek, akik részt veszünk ennek a pilot programnak a kidolgozásában. And we are participating in this pilot program representing Hungary. Hát ez egy madridi, a spanyol mikrofinanszírozási hálózatnak a második konferenciáján kértek fel egy előadásra, amiben a már itt is látott magyar mikrofinanszírozásnak a jogi szabályozásáról kértek fel egy előadásra. We were asked to hold a lecture on the legal framework of the Hungarian microfinance system in Madrid in 2012. Luxemburgban az Európai Mikrofinanszírozási Héten szintén tegnap bemutatott SAS típusú szoftver használati rendszernek a bemutatását tartottuk. In 2011 in Luxembourg we presented the development of the Credinfo system and the SAS model. Mint európai jó gyakorlat. As European good practice. Most néhány mondatot a magyarországi tevékenységünkről bemutatnánk. Now a couple of sentences of our activity in Hungary. Ahogy említettük, 92-ben indult be a FEA program keretében Magyarországon a mikrohitelezés. In Hungary, the microfinancing activity started in 1992. 6 alapítvány indult az első körben, mivel ebben az első körben voltunk. And we were among the first organizations participating in Hungary. There were 6. Az akkori FEA mikrohitel programnak a felkérésre mi dolgoztuk ki az adós minősítő rendszerét, illetve a vezetői információs rendszerre, IT rendszerre vonatkozó szabályzatokat. According to the demand of the FEA program, we have developed the data rating system and the regulation of the management information system as well. Elsőként indítottunk be Magyarországon a már említett FEA mikrohitel program mellett helyi mikrohitel programot az önkormányzattal, illetve, ahogy korábban említettem, az IBM-mel közösen. So we were among the first to initiate local microcredit fund apart from the national programs, together with the local municipality and the IBM as well, as we have already mentioned. A tegnapi előadáshoz kapcsolódóan ezt a jogi szabályozást, ami tegnap bemutatásra került, ezt mi dolgoztuk ki, illetve mi készítettük az erre vonatkozó törvényjavaslatokat. We elaborated the draft law on the legal regulation of the microcredit program, as we have mentioned yesterday. A jogi szabályozás után mi voltunk az elsők, akik bank közreműködés nélkül önállóan mikrohiteleket nyújtottunk és szerződéseket kötöttünk. And we were the first doing our activity without banks. Gyakorlatilag ezt az eljárást vette át a teljes hálózat, és ezt alkalmaznák itt Zalában is, illetve az ország többi részén, amit mi dolgoztunk ki. And this procedure was taken over by the other MFIs in Hungary.
illetve azt az eljárásrendet és szabályzatot, amit most használ a hálózat, Magyar Mikrofinanszírozási Hálózat, például a JASMINE működtetésénél, ezt a szabályzatrendszert is tőlünk vett át a hálózata, szintén mi dolgoztuk ki. And we were also developed the regulation, national regulation. A tegnap bemutatott rendszert közösen fejlesztjük a Credinfo-val. The system we have presented yesterday was developed joint with the Credinfo. És ennek keretében szintén elsőként volt lehetőség nálunk az online hiteligényes benyújtására tegnap bemutatott rendszerrel. So we were the first to provide online loan application in Hungary. Jelenleg több mint 5 millió eurós hitelportfóliót kezelünk. Now we are handling 5 million Euró. 5 million euros portfolio. 406 aktív ügyfelünk van. The number of the active clients are 406. Ezen belül a legnagyobb súlya a JASMINE-nek van. Sorry? 2012. Ez október, ez most az aktuális portfólió. Yes, that's the current situation, current portfolio from October. Jó. Ezen belül a JASMINE van túlsúlyban. Okay, JASMINE is the most significant part of the portfolio. Hát itt több mint 4 millió eurós portfóliónk van. The portfolio is over 4 million euros. És pillanatnak több mint 2 millió euró jóváhagyott, de még nem folyósított hitel állomány van. And there are other 2 million euros which hasn't been disbursed yet. A program keretében Magyarországon a PAR 90-et figyelik. In Hungary, they observe the PAR 90 indicator. Ez, hogyha 10% fölött van, akkor figyelnek külön oda a mikrofinanszírozó szervezetre. If it is above 10% that they observe the MFI. Azt most meg nem mondom, mikor állítják. Egy bizonyos százaléknál leállítják, de talán a Miki erre jobban emlékszik, mint én, hogy hány százalék. 15%-nál már leállítják a programot. So if it is above 15%, then the whole program is stopped at the MFI given. Nálunk ez 5,95%. In our institution is 5.95%. Hogyha az eddigi működésünket nézzük, több mint 18 millió eurót folyósítottunk. In total, we have disbursed more than 18 million euros. Több mint 2000 ügyfélnek. With more than 2000 clients. Tegnap ez ugye 20 éves tapasztalattal rendelkezünk, ez alatt a 20 év alatt több működési modellt megtapasztaltunk itt a mikrofinanszírozás területén. We have a 20 years experience. Ez lenne a legizgalmasabb része az előadásnak, de az időn kicsit, tehát egyre kevesebb, de azért megpróbálom gyorsan elmagyarázni ezt a dolgot. That would be the most exciting part of the presentation, but because time is short, I'm going to do it very briefly. Tegnap már a működési mechanizmusról volt szó, hogy hogyan működött kezdetben ez a FAR mikrohitel program. Yesterday we have talked about the operational mechanism, operating structure. A lényeg az, hogy a pénznyújtó, az Európai Unió és a magyar állam egy központi finanszírozón keresztül az alapítványokhoz juttatta ezeket a forrásokat. So the funder provided sources with the help of a mediator, coordinator, and then provide the sources, the funds to the local enterprise agencies. Mi bankszámlát nyitottunk egy banknál kötelező jelleggel, és ott betétet helyeztünk el. And it was obligatory for the LEAs to open a bank account and then place the amounts there. Ezek után a bank kötött hitelszerződést az ügyféllel. And then that was a bank jóváhagyásunk alapján. Making contract with the clients with the approval of the LEAs. És ezután a mi bankszámlánkról folyósította a hitelt. And then the bank was giving credits from our bank account. Ahogy tegnap erről szó volt, gyakorlatilag a bank semmilyen kockázatot nem vállalt, viszont nagyon komoly díjat felszámolt ezért a tevékenységért. So as we have mentioned yesterday, the bank was not willing to take any risks, but we needed to pay very high fees for
services of the bank. Ugyanakkor egy idő után, tehát olyan szinten idegenkedett ettől a mikrovállalkozó ügyfélkörtől, hogy már ezt a feladatot sem vállalták, nehéz volt bankot találni erre a feladatra. But actually it was even hard to find a bank who was willing to provide even the basic banking services, like handling the bank account. Ezután valósult meg ugye az a törvényi jogszabályi változtatás, amiről tegnap beszéltünk. And that's when it occurred that changes in the legal status that we have mentioned yesterday. Mindenképpen szeretnék beszélni egy olyan rendszerezési elvről, vagy rendszerről, amit a Credinfóval közösen dolgoztunk ki alapvetően kutatási célokra. Úgy gondoljuk, hogy ezzel lehet leginkább a valódi természetét jellemezni, bemutatni egy mikrohitelprogramnak. So now I'm going to show you this interest matrix which was developed along with the Credinfo system, and that's what I think shows the best, in the best way, what is the purpose of this program. Ennek a lényege az, hogy megkülönböztetjük a közpénzekből, illetve a privát pénzekből megvalósított mikrohitelprogramokat. We make a distinction between microcredit programs funded by private capital and public capital. Illetve megnézzük a társadalmi hatását, a tényleges társadalmi hatását ennek a programnak. And we also see the real social impact of the programs. Méghozzá azon keresztül, hogy a program működtetésében résztvevő szervezeteknek milyen az érdekeltsége, és mik a motivációs szempontjai. By seeing the motivation and the interest of the institutions participating in the program. Ezzel az érdekeltségi mátrixsal nagyjából minden mikrofinanszírozási program jellemezhető, és egy egyedi mátrix az, ami megmutatja annak a valódi arcát annak a programnak. With the help of this matrix we can characterize every MFI and microcrediting system program. Az elemzésnél nagyon fontos, hogy nem a deklarált, leírt célokat kell nézni, hanem a tényleges működési szempontok alapján a tényleges működést, ugyanis a deklarált célok és a valódi hatás, illetve a tényleges működés jelentősen el tud térni. It is really important to make a distinction between the purposes, the objectives declared, written, and the real objectives, because there may be a difference between the two. A mátrixba pirosra jelöltük azt, ami érvényes az adott programra. We made it red, which is suitable for the program. Ez az ábra azt a kezdeti FAR mikrohitel programnak az érdekeltségi mátrixát mutatja, amiről az előbb beszéltem. So this matrix shows the FAR program, which was at the beginning in Hungary. Nagyon gyorsan végigfutnék rajta. Just very briefly. Közpénzekből finanszíroztuk. It was funded by public funds. A központi finanszírozónak, a központi alapkezelőnek egyértelmű társadalmi céljai voltak. Ebben volt motivált. There were social objectives as well. That was the motivation. A közvetítők mi alapítványok, non-profit szervezetek voltunk. The mediators were operating on a non-profit manner. A szabályok úgy voltak megalkotva, hogy kimondottan a szociális célokra kellett fókuszálni, ezt ellenőrizték is. The regulations were focused clearly on social missions, and that was screened as well. Itt nyilván fölmerültek fenntarthatósági szempontok a mi részünkről, tehát az érdekeltségünk megvolt, de ezt keretek között tartotta a rendszer. There were obviously also aspects regarding the sustainability, but that was regulated. És ezáltal a szociális célok maximálisan, társadalmi célok maximálisan megvalósultak. And that's how the public purposes, the social mission was fulfilled. Következő ábrán nem mennék végig, lényeg az, amiről tegnap beszéltünk, hogy a bankoknak ez a szerepe kiiktatásra került. The next model shows that the banks are not involved anymore in this system. A következő ábra az következő kialakult helyzetnek az érdekmátrixát mutatja. A pendrive, amit adtunk, illetve nyomtatott anyagba, ez megtekinthető, most részletesen nem magyaráznám el. A jelenlegi Jeremy programra térnék rá, mert ez aktuális, és per pillanat ez így működik Magyarországon. Okay, you can see the whole presentation on the memory stick you've been given, and also in a PDF format as well. And I'm going to talk about the Jeremy
because that is the most important. Lényeg az, hogy közpénzekből van finanszírozva. It's funded by public funds. Teljes egészében a résztvevők érdekeltségére, profit orientáltságára épít a teljes motivációs rendszer. The motivation comes from profit for every actors in the Ebből system. adódóan a társadalmi célok esetében a vállalkozásfejlesztési cél és gazdaságélénkítés tud csak megvalósulni. So among the social missions, the only one fulfilled is the enterprise promotion. Szociális célokat nem tud ez a program megvalósítani. Because it cannot realize social missions, this program. És most gyakorlatilag ez milyen, ez a 20 éves tapasztalata alapján, a történelmünk alapján mit tudunk meghatározni, hogy milyen kihívásokkal kell szembesülnünk itt a programok működtetése során? So what are the main obstacles? Egyrésztről markáns, és ez folyamatosan visszatérő a fenntarthatóság, és ezzel szemben ott van, hogy non-profit szervezetként társadalmi eredményeket kell felmutatnunk. One of the key issue is sustainability, but we are non-profit organizations and we are expected to give positive social impact. A szociális társadalmi eredményeket úgy kell felmutatnunk, hogy ki vagyunk szolgáltatva azoknak, akik a programokat finanszírozzák és a játékszabályokat meghatározzák. But actually, as we are expected to provide social impact, we are also exposed to the donors and the politics who gives the money. A játékszabályokra nagyon kevés ráhatásunk van. So actually we have no effect on making the rules. És ezek mellett akkor ismét visszatérünk a kör elejére, hogy úgyhogy más szabja meg a játékszabályokat, én legyek fenntartható. So actually it's a vicious circle because the others makes the rules and we have to be sustainable. Visszaértünk a kör elejére. So that's a vicious circle. Hogyan lehet, vagy hogyan próbálja meg ezt a helyzetet kezelni az ember? Kérdőjelet tettem oda, ötleteket is várok. So what can be the solutions? I put a question mark here because I also expect you to give some solutions. Some ideas. Egyrészt ugye a fenntarthatóság az tulajdonképpen akárhogy veszük, az profitorientáltságot jelent, mert az egy dolog, hogy de minimálisan nullszaldót el kell érni, de ez mindenképpen egy profitorientált szemléletet jelent. Teremtsd elő, amiből megélsz. So actually if we want to be sustainable, it means that we are profit orientated because we have to live out of something. Ebből adódóan a szervezet menedzselésénél a profitorientált szervezetekre jellemző működést kell megvalósítani, nem pedig a non-profit szervezetekre jellemző működést. So that's what it is needed to realize profit orientated management tools. Egyrészt ugye próbálja az ember a költségeket csökkenteni. So in one hand we are trying to reduce our costs. Ebben nagyon sokat segít a fejlett információs rendszer, amiről tárgyaltunk 2 napig. It is helped by our IT system. Ha a Total Quality Managementre gondolunk, ugye elégedett ügyfélekre van szükség, de ahhoz viszont elégedett dolgozókra van szükség. Az elégedett dolgozóhoz megfelelő ösztönző rendszerre van szükség. If you think about the total quality management, we need satisfied client, but for satisfied clients, we need satisfied employees, and for satisfied employees, we need an incentive system. Mindenképpen motivált és jól felkészült alkalmazottakra van szükség. So we need to have well-motivated and well-trained staff, employees. És az sem árt, hogyha a bevételek több lábon állnak, tehát más pénzszerző bevételeket szerzünk. And it is also good to have different financial és funds. Mi Magyarországon eléggé kiszolgáltatottak vagyunk a politikának, amiből adódóan létfontosságú, hogy jó kapcsolatunk legyen minden irányba. Kiegyensúlyozott kapcsolatokra van szükségünk. And in Hungary we are exposed to politics, so it is really important to have balanced relationship. Nos, a fenntarthatóság az folyamatosan visszatér, idő kevés, de úgy gondolom, egy elég fontos témáról van szó, azért gyorsan megpróbálok ezen végigfutni. A fenntarthatóság pénzügyileg azt jelenti, több legyen a bevételem, mint a kiadásom. Okay, what sustainability means in a financial way? It means that I have to have more income than cost. Ugyanakkor nyilván ezt a tételeket meg kell vizsgálni, miből áll a bevételem, milyen tényezők hatnak az én bevételemre, és milyen tényezők a kiadásaimra.
But we need to check what are the aspects that have effect on our income and cost. Mikrohitelezésnél alapvető, hogy a donor és a működtető között hogyan oszlik meg mondjuk a kockázat, illetve a működési költségeket kivállalja. It is very important. It is very important to see what's the relation between the creditor and the mediator. Igen, tehát a veszteség leírás, tehát kivállalja a veszteségeknek a So who is assuming the risks? És kifinanszírozza a működtetést. And who is financing the operation? Amennyiben a donor vállal föl kockázatot és vállal föl a költségekből, tehát költségfinanszírozást, akkor ugye a szociális célok jobban teljesülnek. So if the donor is involved in financing the social costs, then the social impact is more relevant. Hogyha a működtető vállalja föl mindezt, akkor a szociális célok kevésbé teljesülnek. If it is done by the operator, then there is less social impact. Az egész szakma hangos attól, hogy a szakma, a teljes szektor krízisben és válságban van, mert egyes országokban öngyilkosok lettek, tüntettek a mikrohitel ellen. It is currently a very important subject that there is a crisis in this sector. There were people killing themselves and there were demonstrations against microcrediting. Nyilván ezeknek a programoknak nem az lett a társadalmi hatása, mint amit deklaráltak a működtetők annak idején. It is obviously due to the fact that the social missions were not the same as these MFIs declared at the beginning. Ennek az oka nem a szakma általános válsága, hanem egy teljesen normális, spontán piaci folyamat. Ott, ahol nagy mennyiség, igen? The reason it's not... Hát én úgy gondolom, hogy nem a szakma van válságban, mert vagy a szektor van válságban, nincs is egységes mikrofinanszírozó szektor a világban. The crisis of the sector, because there's no unique microcrediting sector. Hanem egy teljesen normális, ismert piaci folyamat zajlott le. But actually it's a market process. Azokban az országokban, ahol nagy mennyiségben vannak olyan emberek, akik jelentősen kiszolgáltatottak és ráutaltak mindenféle forrásra. So in countries where there are more vulnerable people depending on resources. Oda a tőke be tudott menni és extra profitot tudott elérni. There the capital could enter with making extra profit. Ennek semmi köze a mikrofinanszírozó szektorhoz, ez a piaci mechanizmusnak a része, ahol kínálat van, ott előbb, vagy kereslet van, előbb-utóbb megjelenik a kínálat. It has nothing to do with microfinancing sector. It's just a normal market response. When there is a demand, then there's offers. Nélkül, hogy ezt kitárgyalnánk, Párizsban 2 hete a Konvergenciák 2005 világfórumon 2 napig tárgyaltak erről a témáról, erről mi most többet nem fogunk. There were a conference regarding this subject in Paris 2 weeks ago during the Convergences 2015. Nagyon gyorsan végigszaladnánk, akkor csak említés szintjén, hogy milyen tényezők hatnak a fenntarthatóságra, mert ez egy kulcskérdés. Okay, what are the indicators regarding sustainability? Because this is a key issue. Ugye beszéltünk róla, hogy a bevételek fontosak a képletben. Okay, income is really important. A bevételek ugye az elérhető kamattól függnek. Income depends on the interest rate. Az elérhető kamat függ attól, amiről az előbb beszéltem, hogy milyen piaci viszonyok vannak. Interest rates depends on the market conditions. Az állam valamilyen szinten korlátozza-e azt, hogy a tőke vagy bárki mekkora az a maximális kamat, amit előírhat? And it also depends on the government, which can restrict the conditions. Egyrészt ez egy ilyen szabályozási korlát lehet. So there can be a regulatory obstacle. Amellett ugye a piacnak az önszabályozó szerepe belép itt. And there's also a role of self-regulation of the market. Illetve van még egy lehetőség az államnak, hogy ezeket a negatív jelenségeket kordában tartsa, az, hogy ő csinál a közpénzekből egy olyan nyomott kamatszintű kínálatot, ami nem teszi lehetővé azt, hogy ez a spekulatív tőke mellette extra magas kamatra kínálatot nyújtson. Még egyszer, az állam közpénzekből kínálatot teremt. So the government provides
offer from public funds nyomott kamatokkal. with low interest rate. Ebben az esetben nem lesz terepe a spekulatív tőkének, hogy extra magas kamatra terméket bocsásson útjára az adott országban. In this case, there's no place for speculative capital. Mert nem lesz rá kereslet. Because there's no demand on it. Tehát ez a két szabályozási lehetőség van az államok, programalkotók kezében. So that's the rule of the government, ezeket a the policy makers. negatív jelenségeket elkerülje. Említés szintjén az adott országban jellemző visszafizetési morál hat erre az összegre. Vannak olyan országok, ahol katolikus parókiák köré szerveződtek ezek a mikrofinanszírozó szervezetek. Okay, and it depends on the repayment moral of each country. For example, there are countries where these MFIs were organized in connection with Catholic churches. Itt nagyon jó visszafizetési arány van, mert olyan nyomás van, vagy olyan morális tartás van ezekben az emberekben, hogy szégyelnék, hogy nem fizetik a kamatokat. In this case, there is a good repayment profile because there's a moral pressure on people. They would be ashamed not to repay. Ugye bevételekre kihatása van egyáltalán, hogy mennyit bérel a vállalkozó, mennyit tud fizetni. Tehát a képesség, ez is egy piaci szabályozó limit. And there's also the aspect of the repayment képesség. Ability of the entrepreneur. Magyarországon 100 000 forint alatti havi törlesztő részletet képesek csak ezek a vállalkozók fizetni. In Hungary, the entrepreneurs can only repay on a monthly basis 100,000 forints. Olyan programnak nincs létjogosultsága, ami próbálna ennél több havi törlesztési részletet beállítani. So it is not possible to do programs which demand more repayment from the client. Nagyon fontos, amit fölmerült az előző eladásban, itt az üzletfejlesztési szolgáltatások mellett, hogy az önkénteseknek a szerepvállalása ezekben a programokban milyen. It is really important the role of the volunteers in this program, as you have mentioned. Ahol ennek nincsen hagyománya, vagy nincsen ilyen indítatás, ott ezt a tevékenységet is pénzért kell megfizetni, ami a költségeket növeli. There are countries where there are no tradition for doing volunteering, so in this case the costs have to be paid. Na, lényeg az, hogy csak röviden arra szeretem volna rámutatni, hogy a fenntarthatóság kérdés ez egy nagyon komplex és országonként, területenként vizsgálandó dolog. So I just wanted to show that sustainability is really a complex thing, and it has to be observed by country. És rengeteg tényező hat rá, amit vizsgálni kell. Because it need to see there is a lot of aspects having effect on that, which needs to be observed. A közpénzekből megvalósított mikrofinanszírozásnál mindenképpen úgy kell összerakni a program szempontokat, hogy társadalmi célt megvalósítson. So it is really important while the microcredit programs is funded by public funds that it has a social impact. És az előzőbb szempontok figyelembevételével ez csak úgy valósítható meg, hogyha fenntarthatóságot nem abszolút értelemben értjük. And it only can be realized if we think of sustainability not in an absolute way, hanem egy időtartamhoz rendeljük. But we observe it within a time period. Ez azt jelenti, hogy ha X közpénzt beteszünk ebbe a programba, azt mondjuk, hogy 10 év alatt azt várjuk, hogy ez a társadalmi hatás elérésre kerüljön. So for example, if we put an amount in this program, we can state that in 10 years we need this and this and this social impact. És abban az esetben már sikeres ez a program. Tehát nem a nominál értéken való fenntartást nézi, mert az a működtetők érdeke, és nem a támogatotté. Ugyanis a fenntarthatóság azt is jelenti, hogy az összes költséget és veszteséget azzal fizetettem meg, akit támogatok. Because sustainability can also seen by the fact that I make the one pays all the costs who I'm aimed to aid. Help. Okay. Jó, nos hát akkor kicsit komplexen tárgyaltuk a
fenntarthatóságot, illetve az üzletfejlesztési szolgáltatásokat, de mivel hogy fontos az üzletfejlesztési szolgáltatás, de miből finanszírozzuk, tehát így kapcsolódott ehhez a kérdéskörhöz, mert azt hiszem ez a legfontosabb része, nem az, hogy csináljuk, hanem hogy miből finanszírozzuk. És ötleteket várunk erre, hogyan gondolja a csapat. Ennyi lett volna, talán nem röviden, de... So I think business development services are important, but the key question is not how we do it, but who is the one financing it. So the debate is open. How do you see it? If you have any suggestions or ideas. Thank you, Tibor, for your interesting presentation and also for the discussion proposal you are doing now. What you are saying is really correct. We know everything about how to provide BDS, but we didn't get a definitive answer on the issue who pays for these services. But it's clear that the sustainability of microfinance industry, but in particular of BDS institutions, is a key issue that has not found a definitive solution. So I think that it's very important to find the way to involve also the public institutions, also even at the national, but also at the European level, to convince them that of the importance of the BDS for the sound development of microfinance industry in Europe. So, but maybe one of the proposal, my proposal is how can we demonstrate this importance? Maybe Francesco before posed the true question: how can we monitor and measure the effects, the results of BDS on the performance of the portfolio, on the performance of the loan repayment? So maybe one of the possible models we can propose as positive is the IT platform FEA is proposing. Within this platform, maybe it's possible to monitor, to find some objective results on the effects of your BDS activity on your portfolio. So maybe this is the starting point, because with the objective results, maybe we can do more effective lobbying action towards the European Commission in order to demonstrate them what is the importance of these services. So this is my own proposal. Thank you very much.